Károlyt második János Pál pápa avatta boldoggá 2004. október 3-án a Vatikánban, a Szent Péter téren, és ezekkel a szavakkal méltatta erényeit. Az első világháború viharában vette át országai vezetését, s megkísérelte fölkarolni elődöm 15. Benedek pápa béketörekvéseit. Károly császár uralkodását már a kezdetektől úgy fogta fel, mint egy szent szolgálatot népeiért. Komoly szándéka volt, hogy a keresztény embernek az életszentségre szóló hivatását a politikai tevékenységében is kövesse. Ennek kapcsán fontos volt számára a szociális szeretet gondolata. Legyen ő mindannyiunk számára példakép, de különösen azoknak, akik ma Európában politikai felelősséget viselnek. Most mi is azért jöttünk ide, erre az emlékhelyre, hogy boldog 4. Károly magyar királyra, erényes életének jó példájára emlékezzünk.